Volt idő, amikor lenyelted a véleményed. Elnevetted, amit sírni kellett volna. Belementél dolgokba, amikor legszívesebben felálltál volna. Úgy, mint egy régi, elhangolt zongora, ami gyönyörűen és boldogan szólhatna, ha megkapná azt a törődést, amit megérdemel. Néha jön valaki, aki pontosan tudja, hogyan kell úgy hozzáérni, mit hogyan kell csinálni ahhoz, hogy újra megszólaljon. De a legfontosabb, te önmagadat is hangolhatod. Lépésről lépésre, hangról hangra. És eljön a nap, mikor a lelked hangja értő fülekre talál, és már nem félsz attól, hogy másoknak zavaró. Örömteli lesz, boldog, felszabadító.